Ösztűz alá került az UEFA, amikor nem engedélyezte, hogy szivárvány színben világítsák ki a müncheni stadiont a német-magyar foci meccs előtt. A botrányt egy törvénymódosítás váltotta ki, amelyről Ursula von der Leyen azt mondta, hogy szégyenteljes. Emmanuel Macron szerint súlyos visszaesés egy civilizációs harcban, míg Mark Rutte már odáig ment, hogy ezért térdre parancsolja Magyarországot. De tényleg melegellenes ez a törvénymódosítás, és összemossa a pedofíliát a homoszexualitással? Egyáltalán nem. Az átfogó 11 törvényt érintő módosítás célja világos. Nem felnőttekről, hanem a gyermekek fizikai, szellemi és erkölcsi fejlődésének védelméről szól. Ezt a célt több eszközzel kívánja elérni a törvényalkotó. Először is megtiltja, hogy gyerekek körében népszerűsítsék és megjelenítsék a nemváltást, a pornográfiát és a homoszexualitást. Ezzel védi a gyermekeket és a szüleiket attól, hogy LMBTQ szervezetek szexuális felvilágosítás címén érzékenyítést folytassanak az iskolákban. Másrészt kimondja, hogy a gyerekek kedvezőtlen befolyásolására alkalmas műsort a 18 éven aluliak számára nem ajánlott kategóriába kell sorolni. A második lényeges elem, hogy több helyen szigorítja a büntető törvénykönyvet, ezzel együtt lehetővé teszi a szülőknek, hogy megismerjék a szexuális bűncselekményeket elkövetőkről szóló bűnügyi adatokat. Harmadszor a munkatörvénykönyvében eszközöl változást úgy, hogy tiltja a munkaviszony létesítését a bűntettesek nyilvántartásában szereplő olyan személlyel, aki gyermekek nevelését, felügyeletét vagy gondozását végezné. De vajon jogi szempontból megállja-e a helyét a módosítás? A természetjog szerint biztosan, hiszen Aquinói Tamás azt írja, hogy egy törvény semmi más, mint az észnek a közjóra irányuló rendelkezése, amelyet a közösség gondviselője hirdet ki. Márpedig a módosítás értelmes szabályokat tartalmaz. A célja a közjóra irányul, mivel a társadalom legvédtelenebb csoportját, a gyerekeket védi. Ha valaki ezzel nem ért egyet, akkor azt kellene bizonyítania, hogy a gyerekek körében a nemváltás, az öncélú szexualitás és homoszexualitás népszerűsítése a közjó. Végül a szabályozás legitim, mert egy demokratikus felhatalmazással rendelkező parlament alkotta. De még egy csupán a jogszövegéből kiinduló jogpozitivista is nehezen találna a szabályozásban kivetnivalót, hiszen az összhangban van az Európai Unió alapjogi chartájának 11. cikkével, amely garantálja a szülők jogát, hogy gyermekeik számára vallási, világnézeti vagy pedagógiai meggyőződésüknek megfelelő nevelést biztosítsanak. Akkor mégis minek köszönhető ez a féktelen intolerancia? Tényleg azért kényszerítenének térdre egy 1000 éves európai országot, mert megpróbálja ellensúlyozni a gyerekek szexualizálását? Igen. Russell Ronald Reno amerikai filozófus szerint azért, mert a szivárványos zászló tökéletesen illeszkedik a globalista, nyílt társadalom céljaihoz. Olyan dolgokat akarnak bevinni az iskolákba, amelyben még felnőttek között sincs egyetértés, azért, hogy felszámolják a határokat. Ráadásul a homoszexuálisok a multinacionális cégek ideális fogyasztói. Úttörő szerepet játszanak a hosszú serdülőkor felső középosztálybeli ideájában, a gondtalan, egyedülálló életben. A meleg életvitel sok feminista álmait is beteljesíti, ami egyenlő a gyerekzsivajtól mentes nagyvárosi önmegvalósítással. Ezért lobogtatják ma a szivárványos zászlót a nyugati egyetemeken, a Szilíciumvölgyben, Hollywoodban vagy éppen Münchenben. Ha tetszett a videó, iratkozz fel az Axioma YouTube csatornájára.